Jézus szenvedése a kereszten. Az emberek még nem ismerik a maga nagyságában Jézus szenvedéseit a kereszten. A földi gyermekei iránt érzett fölfoghatatlan nagy szeretete arra indította az örök istenséget, hogy testet öltsön a földön, hogy az eddig még áthidalhatatlan szakadékot az atya és gyermekei között járhatóvá tegye a földön, és hogy ezeknek a gyermekeknek utat mutasson, ami elvezet hozzá. Maga az isteni szeretet építette meg Jézus Krisztus által a hidat. Mint ember, az Úr elmondhatatlanul szenvedett. Az emberek iránti legmélyebb szeretettől vezetve megízlelte a kereszthalál minden kínját. A szeretet, amiből semmi nem volt az emberben, arra indította, hogy meghalljon az emberiségért, és ezzel megváltást hozzon a legmélyebb bűnadósságból. A szavak azt a kint nem tudják visszaadni, amit Jézus eltűrt a kereszten. Az ember feletti fájdalmakat szenvedett, mert teste egyesülve volt lelkével és szellemével. Ezáltal a legnagyobb harmóniában élt mindennel, ami tiszta, áttetsző és világos. Ezt a testet a sötét hatalmak lerántották a maguk területére. A kéz, ami érintette, bűnös, sötét alakok keze volt, démonoktól hajtva. Gyűlölettel eltelt kezek érintése leírhatatlanul kínos volt. Ha olyan embernek kellett volna a halált elviselni, aki csak egy volt a sok között, a megváltó mű nem lett volna olyan jelentős. De Jézus szenvedése ezerszeresen meghaladta egy közönséges ember szenvedéseit, mert nem csak a test szenvedett önmagában, hanem inkább a lélek. Az a világosságból jött, és a sötétség mélyen megalázta. Földi ember nem képes a megváltás művét terjedelmében felmérni, csak a világosság állapotában érti meg azt a mondhatatlan szeretetet is, ami az emberfiát arra indította, hogy a legnehezebb szenvedést vegye magára. És az emberiség olyan csekélynek tekinti Jézus halálát, hogy nem riad vissza, és lemond Jézus Krisztusban, mint a világ megváltójában vetett hitéről is. Nincsenek tudatában, micsoda mérhetetlen bűnt vesznek ezzel magukra, és mennyire nincs semmi, ami helyettesítené ezt az emberi nagy tettet, amit bemutathatnának az emberiségért. Amen.